Sziasztok! Köszöntök mindenkit! Bejelentkeznék egy picit, és mesélni nektek arról, hogy mi történt az operáción és az utána következő napokban. Jövünk megint ezzel a heti kis összefoglalóval. Hát túl vagyok ugye a műtéten, mint azt már sokan tudják, és ez borzasztóan boldoggá tesz. Erről szeretnék így picit beszélni nektek, hogy minden rendben ment az operáció alatt. Olyan rendes volt a doktor úr, hogy a műtét napján este még küldött nekem egy SMS-t, amikor hazaért, hogy Lilla, ne aggódjon, minden rendben volt, mert ugye aznap már nem találkoztam vele, meg nem is voltam nagyon magamnál, ugye, amitán felébredtem, úgyhogy lehet fel se fogtam volna az információt. Úgyhogy minden rendben ment. Nem volt könnyű éjszakám, az első éjszaka este, amikor ugye műtöttek, nagyon sok gyógyszert kellett kapnom ahhoz, hogy nyugodtan tudjak pihenni, de hát ilyen 2 óránként megébredtem, és hát ugye attól stresszeltem, hogy másnap jönnek kivenni a csövet, és ezt az előző videóban említettem nektek, ezt a csőkivételt, hogy ez 5 évvel ezelőtt nagyon nagy fájdalmat okozott nekem. Hát most képzeljétek el, hogy felkészültem a legrosszabbra, és fele annyira sem volt fájdalmas, mint az 5 évvel ezelőtti, és hát azért ez tényleg hatalmas stresszfaktor volt számomra, de olyan szinten összeszorítottam a fogamat, illetve az ágy szélébe kapaszkodtam. Hát körülbelül 2 másodpercen belül kivették, és onnantól kezdve megint léptem egyet előre, hogy sokkal könnyebb volt ugye a lábamnak, hogy nem volt benne egy olyan dolog, ami nem oda való. Úgyhogy kedden már másnap bejött a doktor úr vizitre. Hozzáteszem, mindenki nagyon kedves volt a kórházba, tehát az altató orvostól elkezdve az előkészítők, mindenki nagyon-nagyon-nagyon kedves volt. Úgyhogy kedden bejött másnap a doktor úr vizitre, ránézett, kicsit megnyomkodta, és ugye láztalanul hazaengedtek engem a kórházból. Ilyenkor ez egy hatalmas lépés szerintem, hogy az ember a családi környezetébe hazamehet, és érezheti azt, hogy otthon van a szeretetben, otthon van a családtagjai körül, és szerintem ez abszolút erőt ad mindenféleképpen, úgyhogy nekem jó volt kijönni a kórház falai közül, de hát szerintem ez egy normális ember, ezt így is gondolja. Úgyhogy annyit azért szeretnék elmesélni nektek, hogy annyiban különbözik az 5 évvel ezelőtti, illetve a mostani műtétem, hogy a bal lábamnál, hozzáteszem zárójelbe, a jobb lábamat is ugyanúgy műtötte, ugyanazzal az inaspótlással, ugyanolyan csavarra, tehát azt mondta, hogy teljes mértékben ugyanúgy csinálta meg, mint a bal lábamat csinálta. De 5 évvel ezelőtt úgy engedtek ki a kórházból, hogyha megvolt a 90 fokos hajlítási szögem, egy hajlítógépben, amit itt láttok. Ezt meg kellett most már rendelnem, mindjárt erről is mesélek egy picit, illetve itt van a lábam, ilyenkor így pihen, szépen stabilan, így a torna után vissza van téve a rögzítőbe, és szépen pihen. De visszatérve azt szeretném nektek elmesélni, hogy 5 évvel ezelőtt akkor engedtek haza, hogyha meg volt a 90 fok, viszont itt az első pár napban teljes pihenést kért az orvosom, antibiotikum szedést és nagyon sok pihenést. Na most szombatra már kérte a kontrollt, hogy találkozzunk. Fontos, hogy az ember sokat pihenjen, sokat aludjon, hiszen a szervezet ugye akkor sokkal többet tud dolgozni, és szerintem egy műtét után mindenkinek fontos, hogy sokat aludjon. Úgyhogy én szombatig az első kontrollig sokat pihentem, próbáltam aludni, bár ugye hanyat fekve eléggé nehéz, én nagyon szeretek hason aludni, de hát ez van, ezt kell szeretni. Szombaton találkoztam a doktor úrral, ott azt mondta, hogy van rajta egy minimális folyadék, egy 5 mm, amit majdnem le is szívott, de aztán meggondolta magát, úgyhogy végül nem szívott belőle, mert azt mondta, hogy elkezdhetem mozgatni. Úgyhogy meg is rendeltem ezt a térdhajlító gépet. Ennek egyébként annyi a procedúrája, hogy beírjátok, hogy térdhajlító gép, kiválasztjátok a megyét, ugye, és elhozzátok. Tehát ez szerintem már sajnos annyi sérülés van, hogy szinte bármelyik megyébe található most már ilyen térdhajlító gép. Ezt el is hoztam,
de azt mondta a doktor úr, hogy nagyon szép a sebem, szépen gyógyul, és ez az 5 mm folyadék is el fog folyni majd azzal, hogy én mozgatom. Úgyhogy most ezen vagyok, ezzel próbálkozom, hogy minél több folyadék menjen el, folyjon el, illetve természetesen betartom, amit a gyógytornász kér, és pluszba a feladatokat végzem mellette, minden héten kapom majd ezeket, és ezeket nagyon szigorúan csinálom, és hát végzem, hogy tudjak haladni. Úgyhogy most már 75 fokot tudtam hajlítani, ma még szeretnék följebb menni, hiszen csütörtökig a dr. Majzik azt kérte, hogy érjem el a 110 fokot. Nem lehetetlen, meg számomra nyilván nem is az, de szépen fokozatosan haladok, hiszen azért húzódik, fáj, nem szeretném túlterhelni sem, de mindent a gyógytornász által betartok és úgy csinálok, hiszen azért ezt nyilván ő tudja, hogy mennyit lehet terhelni. Úgyhogy ez már egy szintén egy előrelés ilyenkor, hogy az ember tényleg mindent betartson, és most már azért, hogy többet mozgathatom, sokkal jobb a vérkeringésem is. Az nagyon fontos, és abba szeretnék segíteni, és mindig hozzá fogom tenni, hogy ne kelljen ezt a videót visszanéznetek újra, hogy mit is mondott a Lilla, hogy akkor mit kell csinálni, ne érjen titeket sérülés, ezzel ezt akarom mondani, hogy kerüljétek el az ilyen sérüléseket, bár ez ugye nem személyfüggő, tehát nem emberfüggő, hogy most akkor én megpróbálom elkerülni, mert hát ezt, ha jön, akkor jön. De én tényleg kívánom, hogy ne történjen veletek ilyen. De nagyon fontos az, hogy amikor beteszem a hajlítógépbe a lábamat, akkor levehetem a rögzítőt, mert ugye akkor rögzítő nélkül mozgatja a gép a lábamat. Soha ne csináljatok olyat, hogy csak kiugrom a mosdóba, és nem veszem vissza a rögzítőt. Nekem a pont volt egy olyan szitu, hogy kimentem a mosdóba, visszavettem a rögzítőt, mert én mindig visszaküzdöm inkább, de valahogy rosszul tettem le a mankót, volt ott egy ajtó is a fürdőszobánál, és úgy megbotlottam, hogy majdnem óra estem tulajdonképpen, de meg tudtam kapaszkodni, és a rögzítő pedig ugye megtartotta a lábamat. Ez nem volt egy olyan nagy dolog, csak arra szeretnék figyelmeztetni titeket, hogy nagyon fontos, hogy legyen rajta rögzítő mindig, mert ki tudja, mi lett volna, ha nincsen rajta rögzítő. Elmozdult ugye oldalirányba a láb, és ez nagyon nem tesz jót a szalagnak, úgyhogy nem véletlenül adják, és nem véletlenül mondják, hogy hordani kell, mert hordani kell, ahhoz, hogy ugye a térd nyugalomba tudjon elhelyezkedni, és biztonságban legyen. Nos, ugye ott tartok, hogy csütörtökön már mehetek varratszedésre, addig nagyon sokat dolgozom azon, hogy ez az 5 milli folyadékot ezt el tudja szállítani a szervezetem, de elvileg, ha nem szívta le most szombaton, akkor remélem, hogy már nem is fogja, úgyhogy nagyon sokat próbálok ezért tenni, hogy minden rendben legyen, és a varratszedés után pedig megint egy fokkal könnyebb lesz, és a varratszedés után pedig elméletileg már kezdem a rendes gyógytornát, kezdem a rehabilitációt, de ilyenkor tulajdonképpen a varratszedésig egy pihenő fázis van, egy Netflixes, filmezős, sorozatnézős, hajlítógépes, teljesen egy ilyen relaxációba tudja magát tenni az ember ahhoz, hogy tényleg a gyógyulási folyamatok is sokkal gyorsabban haladjanak. És tényleg azt tudom tanácsolni nektek, hogyha ilyen történt veletek, vagy ilyen helyzetben vagytok, hogy minden szigorúan tartsatok be, amit kaptok információt, mert én is érzem, hogy azt csinálom, amit kérnek tőlem, és napról napra jobban vagyok. Meg fog könnyebbülni a lábam a varratszedés után, ez biztos, hiszen azért ott van benne a cérna, stb. Feszít a heg, ez nem egyszerű, de szépen lépésről lépésre, hogyha haladunk, és mindent betartunk, amit kérnek tőlünk, akkor itt nem lehet komplikáció, meg itt nem lehet baj. Engem nagyon feldobott, hogy amikor mentünk Székesfehérvárra kontrollra, találkoztam egy 17 éves lányjal, igen, azt mondta 17 vagy 18 éves volt, mindegy is, kézilabdában sérült meg, és őt is a Majzik doktor úr műtötte 4 hete, és ő már mankó nélkül jött rögzítőben, és tudott rendesen lépni, járni,
Én már nem nagyon emlékszem, az a baj, hogy 5 évvel ezelőtt mikor hagytam el a mankót, mikor hagytam el a rögzítőt, azért ugye eltelt 5 év közben, de nekem nagy motiváció volt ez a csajszi, hogy ó, mondom, de jó lesz, 4 hét múlva már így fogok jönni kontrollra, hogy a saját lábamon, mert hát azért megnehezíti a lépcső ugye az embert mankóval. Minél kevesebbet próbálok kimenni, tényleg, hogy ne lógjon a lábam, ne legyen semmi baj. Mosdóba persze ettől függetlenül kell menni, meg kell oldani tényleg a tusolás részét, amiben azt tudom nektek tanácsolni, hogy ha ilyen van veletek, és fürdőkádatok van otthon, akkor vegyetek egy ilyen kis széket, aminek akkora a magassága, mint a kád széle, és rakjátok bele a széket a fürdőkádba, csücsüljetek rá a székre óvatosan, a műtött végtagot hagyjátok kint. Mi egy ilyen nagy zsákot húzunk a műtött térdemre, amit a rögzítőnek a végébe begyűrök, hogy ne érje egyáltalán víz, és behajolok tulajdonképpen a kádba, és úgy le tudok abszolút fürdeni, tehát tényleg megoldható. Illetve még az édesanyám tart a műtött lábamon egy törölközőt, hogy tényleg a biztonság kedvéért ugye nem érheti víz. Úgyhogy én ezt abszolút tanácsolnám, ez egy tök jó megoldás, hogy ezt a széket beledobjátok a kádba, ráültök, valaki ráhúzza a zsákot a lábatokra, plusz egy törölközőt, és nem fogja vízérni, és ti is le tudtok abszolút mosakodni. Úgyhogy csinálom a lábhajlítógéptornát, nézem a sorozatokat, illetve csinálom azt, amit a gyógytornász kiadott, és ezt most már azért naponta többször végzem, szépen fokozatosan haladva lépcsőfokról lépcsőfokra, úgyhogy amint elkezdjük a rehabilitációt, megint csak egyet lépni fogok, és természetesen arról is fogunk jelentkezni, hogy a varratszedés után mi történik, hogy történik, mit mondanak, mennyit tudom hajlítani majd már magamtól, hogyan fog haladni ez a dolog. Úgyhogy én mindenkinek tényleg sérülésmentes napokat kívánok és mérkőzéseket, és próbáljátok tényleg magatokra odafigyelni, nagyon-nagyon fontos. És további szép napot, és köszönöm, hogy meghallgattatok. Remélem, hogy ismét ezzel a videóval több dolgot el tudtam mesélni, ami ha esetleg ilyen értiteket, de ne érjen, de akkor is tudok ebbe esetleg segíteni. Illetve ha bármi kérdésetek van felém, vagy éppen aki ilyen helyzetben van, és egy kicsit beszélgetne, vagy lenne benne pár kérdés, akkor nyugodtan írjon rám, és abszolút válaszolni fogok, és segíteni fogok bármibe. Úgyhogy köszönöm, hogy ismét meghallgattatok, jövő héten érkezünk újra. Már remélem, hogy a rehabilitációról mosolyogva, integetve fogok videót csinálni. Szép napot, sziasztok!